Üdvözlöm a kedves nézőket, Kis Déva vagyok, a Solar Group Energy Kft. Egyik dolgozója, és a mai napon egy rövid webinárot fogunk arról tartani, hogy hoztunk három érdekes témát, amit közösen a Froniusszal fogunk előadni. Nyilván nem én fogom előadni, hanem itt van segítségre meg kedves Tamás a Froniusztól. Üdvözlök én is minden kedves résztvevőt, aki esetleg még nem ismerne. Badicska Tamás vagyok, a Fronius Hungary Kft. Műszaki tanácsadója, és ezúton is köszönjük a lehetőséget a Solar Groupnak, hogy ezt a közös webináriumot össze tudtuk hozni. Hát ezt mi köszönjük nektek inkább. És Tamás, milyen témákkal fogunk startolni, vagy milyen témával fogunk beszélgetni? Hát alapvetően több témát is hoztam erre a mai előadásra, de ahogy a címből is látszódik, a Fronius újdonságait fogjuk prezentálni, és ha megengeded, akkor egyből az első témát azt be is mutatnám. Ez pedig nem más, mint a Fronius új saját akkumulátoros tárolója, a Fronius Reserva, amely immár gyakorlatilag Fronius történetében egyébként a második akkumulátor. Ugye a Fronius első akkumulátorával, a Fronius Solar Battery-vel a 2010-es években jelent meg, és az akkori hibrid inverterünkkel, a Simo hibriddel volt kompatibilis, és most ismételtem 12 év után a Fronius rezervával egy újabb akkumulátort hoztunk el a Froniusnak gyakorlatilag a termékportfóliójába, és mielőtt még itt az akkumulátornak a konkrét specifikációjára rátérnék, szeretnék egy picit arról beszélni, hogy milyen környezetbe érkezik maga a Fronius Reserva. Ugye láthatjuk, föl van írva magára a diára, hogy teljesen integrált és tökéletesen optimalizált. De mit is jelent ez igazából? Gyakorlatilag a Fronius főleg lakossági környezetben igyekszik egy teljesen holisztikus megközelítést alkalmazni, tehát egy teljes rendszert adni az ügyfeleknek és a felhasználóknak, és ebbe a teljes rendszerbe érkezik bele maga a rezerva is, és többek között például a hamarosan várhatóan Magyarországon is elérhető energiamenedzsment megoldásunk, az Energy Cost Assistant is tökéletesen működni fog gyakorlatilag magával a rezervával, ami a dinamikus energiatarifáknak a kihasználását teszi majd lehetővé minden felhasználó számára. Azonban nem az ECA az egyetlen, ami gyakorlatilag ebben a teljes ökoszisztémában megtalálható, hiszen van megoldásunk elektromos autótöltésre, ugye a Wattpilot eszközzel, illetve van melegvíz előállítási megoldásunk is magával az OnPilot-tal, és egyébként az inverteren is vannak energiamenedzsment megoldások, energiamenedzsment kimenetek. Gyakorlatilag egy teljes rendszert igyekszünk adni a végfelhasználóknak, hogy a lehető legjobban ki tudják használni a napelemes rendszerüknek a termelését, legyen szó akár többleteltárolásról, vagy ütemezett felhasználásról, és ebbe a környezetbe érkezik egyébként maga a rezerva akkumulátor, ami gyakorlatilag teljes mértékig be van integrálva a rendszerbe, és minden olyan megoldást támogat, amit egyébként a Fronius tud nyújtani, ide értve például a vészáram megoldásokat is. Ha megnézzük, gyakorlatilag egy ilyen moduláris felépítésű akkumulátorunk van. Nem tudom, Dévad, milyen tapasztalatotok van ezekkel a moduláris felépítésekkel, ti mennyire szeretitek ezt alkalmazni a munkátok során, vagy szoktátok őket alkalmazni? Természetesen igen, szoktuk alkalmazni őket, és én alapvetően nagyon szeretem, meg a kollégák is tőle azt a visszajelzést kaptam, hogy nagyon szeretjük ezt a modelles akkumulátort. Maga a munkát is sokkal gyorsabban össze lehet építeni egy akkumulátort, illetve minimalizálja a hiba lehetőséget, mert hát ugye emberekből vagyunk, nyilván fogunk hibázni is, és azért nem feltétlen lenne a racionálisabb döntés, hogyha minden akkumulátort külön-külön be kéne kötögetni, mert hát csak bennem az, hogy hibázunk. Szóval mi részünkről én nagyon örülök neki, hogy ez is ilyen moduláris lett. Nagyon örülök neki, hogy ilyen pozitív a tapasztalatotok ezekkel a moduláris akkumulátorokkal. Nos, a rezervánál sem lesz más. Egy-egy akkumulátor modul egyébként olyan 30 kg környékén van, úgyhogy akár egy ember is össze tudja építeni ezt a rezervás tornyot. És itt ugye láthatjuk a bal oldali képen, gyakorlatilag itt van is egy fedél, ami itt ugye rendelkezik egy kis védő-fedő funkcióval, és innen jönnek ki a kábelezések. Nézzük meg egy picit közelebbről ezt a bekötési teret.
Ugye láthatjuk, hogy vannak ilyen gyönyörű védőfedeleink, amik egyrészt design elemként funkcionálnak, másrészt pedig ugye a kábelezést hivatottak védeni. Ugye itt látjuk az akkumulátornak a bal, illetve jobb oldalát szemből nézve, ugye látjuk ott az elején a Fronius logót. Most, hogyha itt nézzük, akkor jobb oldalt fölül látjuk itt a bekötési térben gyakorlatilag a DC oldali bekötését az akkumulátornak. Ugye van egy inünk, illetve egy autunk, gyakorlatilag ezzel tudjuk összekötni az akkumulátort és az invertert. Ha már az inverterről beszélünk egyébként, akkor itt ez az alsó kommunikáció, ez gyakorlatilag az inverter és az akkumulátor közötti kommunikációért felel, mellette jobbra található egy PE bekötési pont, illetve itt ez a két csatlakozó pedig az akkumulátoroknak az egymás közti kommunikációját teszi lehetővé. Ha, Tamás, hm? akkor ha jól értem, így megemlítette, hogy egymás közötti kommunikáció, tehát akkor ezeket netán többet össze lehetne is kötni? Nagyon jó a kérdés. Igen, valóban össze lehet kötni több rezerva akkumulátort is. Hogy itt a DC oldalon is látjuk, hogy van 1-es, 2-es csatlakozó. Ugye az egyik csatlakozás pont az inverterhez történő csatlakozásra szolgál, a másik pedig az akkumulátorok összefűzésére. Ha minden igaz, a későbbiekben lesz egy dia, ahol pontosan megmutatjuk, hogy mekkora kapacitást, illetve hány akkumulátortornyot lehet ugye majd összekötni egymás mellé. És itt ugyanúgy a kommunikációt is lehet fűzni akkumulátortól akkumulátorig. Akinek ugye ismerős a Snap Inverter széria, ott is invertertől inverterig lehetett a kommunikációt fűzni. Hasonlót kell elképzelni majd itt a rezervánál is. Illetve itt van egy RJ45-ös csatlakozónk, ami gyakorlatilag az inverter és az akkumulátor közötti összekötésre szolgál. Az akkumulátor bal oldalán van egyébként az akkumulátornak maga a fő megszakítósora, ugye ezzel tudjuk az akkumulátort gyakorlatilag feszültség alá helyezni, illetve feszmentesíteni, és van nekünk itt egy bekapcsoló gombunk is, amivel magát az akkumulátort be tudjuk kapcsolni, illetve 5 másodperces megnyomással gyakorlatilag egy ilyen sötét indulást tudunk elérni az akkumulátornál. Hogyha rátérünk magának az akkumulátor modulnak a képességeire, akkor látjuk, hogy itt van névleges feszültségünk, több mint 100 volt egyébként. Tehát nagyon fontos, hogy a Fronius Reserve az egy nagy feszültségű akkumulátor, és pontosan ez miatt nincsen benne DC-DC konverter, egyszerűen nincs rá szükség, tökéletesen tud működni az invertereinkkel. Ugye van egy névleges kapacitás, az 33 Ah, a használható energiánk az 3,15 kWh-ra jön ki egyébként. Ma már említettem a tömege is magának az akkumulátor modulnak, és van egy működési hőmérsékletünk, ugye -20-tól +55-ig, azonban természetesen, mint minden akkumulátornak, ennek is van egy optimális működési hőmérséklete, ez a 15 és 30 fok közötti hőmérséklet. Ugye minél hidegebb van az akkumulátor, annál kevésbé használható, annál jobban fog csökkenni a töltési és kisütési teljesítménye. Ez egyébként általánosan minden akkumulátorra igaz. És itt a dia alján pedig láthatjuk az egyes moduloknak az egyes modulokból álló tornyoknak a névleges feszültségét. Gyakorlatilag 2 modultól 5 modulig tudunk menni, és a névleges feszültségek is 200 volttól 512 voltig terjednek. Dévad, egy kérdést engedj meg nekem. Ti a tapasztalataitok alapján inkább kültérre vagy beltérre szoktátok az akkumulátorokat telepíteni egyébként? Mi a tapasztalat? Mit szeretnek az ügyfelek? Hát többségében alapvetően inkább ezt a garázsba preferálják, tehát nem is kültér, de nem is feltétlen a hálószobának egy díszeként alkalmazzák, hanem egy ilyen fél beltér kültérnek, ha lehet így fogalmazni. Nagyrészt oda szoktuk telepíteni, nyilván vannak irreális esetek, mikor volt már rá példa is, hogy akár egy hálószobának a díszeként funkcionál tovább az akkumulátor, de sajnos már volt olyan esetőség is, mikor egy ilyen ferdetető alá kellett telepíteni az akkumulátort, de inkább ez a garázsba és ez az optimális működési hőmérséklet környékei helyeken szokott lenni, tehát hogy meg alapvetően mi, mint telepítők is, azért mi is az ügyfeleket próbáljuk arra fele terelgetni, hogy az akkumulátor élettartamának megfelelő helyre kell tenni az akkumulátort. Uh-huh.
Igen, alapvetően mi is egyébként a beltéri elhelyezést szoktuk javasolni, illetve február 1-ével biztos ti is hallottatok róla, megjelent ugye az új TVMI, ahol gyakorlatilag az energiatárolóknak az elhelyezése is immár irányelvekben van foglalva, tehát megvan az határozva, hogy mind kültéren, mind pedig beltéren hova és hogyan lehet egyébként magát az akkumulátort elhelyezni, hova javasolt az irányelv szerint. Itt egyébként van egy IEC szabvány is, amire hivatkozik amire hivatkozik ez az irányelv, és egyébként a rezervának ez az IEC megfelelőség, ez természetesen megvan, úgyhogy ennek fényében lehet a rezerva elhelyezését tervezni. Hogyha már beszéltünk itt a modulok számáról, akkor nézzük meg a kapacitásokat is. Ugye egy tornyot gyakorlatilag 2 modulból már össze lehet rakni, és maximum 5 modul, azaz egy torony, amit össze lehet építeni, tehát 2-től 5-ig tudunk variálni. Későbbiekben bármikor tudjuk bővíteni. Ugye, amire érdemes odafigyelni, ez a 30% körüli töltöttség, közel azonos legyen a toronynak a töltöttsége, illetve magának a modulnak a töltöttsége is. Ugye 6,3 kWh-tól indulunk gyakorlatilag 2 modullal, és az egy toronyban a maximális kapacitás, amit el tudunk érni, az 15,776 kWh, de gyakorlatilag ez a maximum kapacitása egy toronynak. Ahogy már említettem, valódi nagy feszültség akkumulátorral beszélünk DC-DC konverter nélkül, tehát ezzel is tudjuk gyakorlatilag az akkumulátornak és az egész rendszernek is a hatékonyságát növelni. És ahogy Déval te is említetted, a hosszú távú működés és az élettartam, illetve a biztonság az rendkívül fontos szempontok. Éppen ezért választottuk az LFP cellakémiát, ami az egyik legbiztonságosabb és élettartamban az egyik legjobb gyakorlatilag a piacon. És természetesen, ahogy már említettem, minden vészárüzemmódot támogat a rezerva is a Fronius akkumulátorokkal párosítva. És visszatérve egyébként a korábbi témánkra, névad itt tudok válaszolni is hivatalosan a kérdésedre is, 4 tornyot lehet összeépíteni gyakorlatilag egymással párhuzamosan. Ez azt jelenti, hogy maximum 63 kWh kapacitást tudunk összeépíteni 4 darab rezervatoronyból. És amit mindenképp szeretnék kiemelni, aminek névad bizonyára ti is fogtok örülni, hogy nincs szükség külső DC összekötő dobozra, hanem gyakorlatilag akkumulátortól akkumulátorig tudunk menni, mind a DC nyomvonallal, mind pedig magával a kommunikációval. Rendszer egy forrásból gyakorlatilag innentől kezdve, ahogy már említettem, egy teljes holisztikus kört tudunk zárni, hiszen az invertertől kezdve smart meteren is a szektorintegrációs megoldásokon át egészen az akkumulátoros tárolásig mindent van lehetőség egy helyről a Fronius-tól beszerezni. Ez nem csak beszerzési szempontból előnyös, hanem például hibaelhárítási szempontból is, hiszen egy Fronius-os rendszerben Fronius-os eszközök a lehető legjobban kommunikálnak, illetve ugyanaz a hotline és ugyanaz a technikai támogatás áll rendelkezésre az összes eszköznél, mindenhova csak egy számot kell hívni, és gyakorlatilag a tech supportos kollégák tudnak segíteni majd ezeknek a problémáknak a megoldásában. Mit gondolsz, Dévad, ez a ti esetetekben mennyire fogja esetleg megkönnyíteni akár a helyszíni hibelhárítást, vagy esetleg egy beállításnak a végrehajtását? Hát alapvetően ugye a tesztsupport kollégák nálunk az a utolsó eset, mikor telefonálunk. Tehát ezért van a Solar SOS alkalmazás, amit mi megpróbálunk minél többet használni, és így, hogy ugye most már az akkumulátor és tőletek van, hát hagyd nem mondjam, hogy mennyivel könnyíti az életünkön is. Főleg úgy, hogyha ki tudunk építeni egy ilyen Froniusos nagy rendszert egy átlagos családi háznál, és töltés, meleg víz, energiatárolással, egy tökéletes szinergia épül fel. Tehát Nagyon örülök neki, hogy ilyen pozitívak a tapasztalataitok, illetve azt is köszönjük innen a srácok nevében is, hogy használjátok a Solar SOS-t. Erre egyébként mindenkit tudunk bátorítani. Nézzük meg egyébként a lehetséges töltési és kisütési teljesítményeket is, ha már megismerkedtünk a moduloknak a képességeivel. Ugye gyakorlatilag azt látjuk,
hogy a Primo, a Simo G24, illetve a Simo G24 Plus SC inverterek jelennek itt meg. Ugye Magyarországon a Primo inverterek jelenleg annyira nem relevánsak ugye a 2,5 kW-os korlátozás miatt, azonban itt azt is érdemes látni, hogy a Primo esetében csak egy 2 és egy 3 modulos toronnyal kompatibilis jelenleg az inverter, tehát 3 modulnál nagyobb tornyot nem tudunk rácsatlakoztatni a Primo G24-re, azonban a Simoga 24-es család, illetve a Simoga 24 plusz SC család is gyakorlatilag 2 modultól egészen 5 modulig képes teljesíteni, és azt láthatjuk, hogy sok esetben akár több mint 10 kW-ot képes meghaladni magának az inverternek a töltési kisütési teljesítménye az akkumulátorral összepárhuzamosítva. Itt egyébként például ez a legjobb töltési, kisütési teljesítmény és a legoptimálisabb, az gyakorlatilag a 15,7 kWh rezervával valósul meg. Itt ugye a legnagyobb G24-ek, akár a 12 plusz SC is, akár 11,2 kW-tal tudja tölteni és kisütni az akkumulátort. Ez nem csak egyébként vészáramellátásra tökéletes, hanem akár elektromos autó töltésre is, hogyha szeretnék rásegíteni az elektromos autó töltésére, mondjuk az akkumulátorból. Tamás, hadd kérdezzem már még így kíváncsiságból, hogy ugye említetted, hogy a Primo inverter ugye csak 3 modulig kompatibilis. Mi van Uh-huh. akkor, hogyha két darab 3 tornyos modult teszünk hozzá? Szerintem az alapvetően működőképes, jelenleg még a kaszkádosításról részletes információi nincsenek, de várhatóan, amikor májusban megjelenik majd egyébként a Fronius rezerva, akkor gyakorlatilag már ez a kaszkádosítás is egy teljesen kidolgozott témakör lesz, amit akkor meg tudunk osztani, és akkor lesz egy ilyen szép nagy táblázat, hogy melyik inverterhez hány modult, illetve hány tornyot lehet csatlakoztatni majd összességében. Jó, köszi szépen. Nagyon szívesen. Azt elfelejtettük mondani itt a webinárium elején, hogy akinek bármilyen kérdése fölmerül, azt nyugodtan itt a chatben föl lehet tenni, és erre gyakorlatilag majd az előadás végén fogunk válaszolni. És ha már itt beszéltünk elektromos autótöltésről egyébként, akkor én azt mondom, hogy egy picit térjünk rá a Wattpilot Flex témakörére. Nem tudom, Dévad, milyen tapasztalataitok vannak Froniusos autótöltőkkel? Szoktatok telepíteni? Mennyire elégedettek vele az ügyfelek, vagy akár ti mennyire vagytok vele elégedettek? Szoktunk, még nincs annyira, még mindig elterjedve, amennyire szerintem el kéne terjedjen legyen, de mióta én telepítem, meg mióta megjelentek a vadpilotok, azóta hál' Istennek egyre se kellett cserélnem, szóval eddig nagyon pozitív a tapasztalatom velük, illetve nagyon sok olyan területen is használjuk, ahol egy harmadik féltől származó inverter van, és akkor amellé lett betelepítve, de csak azért, mert olyan megoldásokat kínál a Fronius Smart Meterre kombinálva, ami több töltő nem ad rá módot. Szóval le a kalappal nagyon hasznos funkciókkal van tele, szóval nagyon szeretem használni, és ajánlom is mindenkinek. Nagyon örülök neki, hogy ilyen pozitív összejelzésetek és a tapasztalatoktok, és köszönjük szépen a bizalmat is. És akkor bizonyára ti is örültök neki egyébként, hogy a Wattpilotoknak is kijön az új generációja, a Wattpilot Flex. Így gyakorlatilag, ahogyan azt már megszokhattuk, itt is két verzió lesz. A Wattpilot Flex Home, illetve a Wattpilot Flex Pro. Azonban érdemes megjegyezni, hogy itt már mind a két eszköz gyakorlatilag egy fixen telepített töltő lesz. Aki továbbra is szeretné a mobil töltést és gyakorlatilag magával szeretné vinni a töltőegységet, neki továbbra is a Wattpilot Go eszköz lesz az, ami használható lesz. Azonban az otthoni verzióknál immár a Wattpilot Flex Home és Pro verziók fognak megjelenni. Azért is egészen mások már ezek a töltők, mint például a Wattpilot Go, hiszen ezeknek az eszközöknek fix bekötése van, amit a hátlapra tudunk elvégezni, illetve mindegyik Wattpilothoz tartozik egy 6 méteres Type 2-es töltőkábel is. Ezzel gyakorlatilag teljes otthoni töltőt, egy teljes mértékben használható otthoni töltőt ki tudunk alakítani, vagy akár fél nyilvános töltőként is lehet ugye használni hoteleknél, társasházaknál.
Ugye az intelligens töltési módok, amiket megszokhattunk gyakorlatilag eddig is a Wattpilotoknál, azok megtalálhatóak továbbra is a Wattpilot Flex Home, illetve Pro verzióban is. Mind az Eco mód, mind pedig a következő út mód rendelkezésre állnak. Ugye az Eco mód gyakorlatilag arra szolgál, hogy a lehető legalacsonyabb költségen tudjuk az elektromos autónkat föltölteni. Ez gyakorlatilag két megoldásnak a optimalizációjából, a kombinációjából érhető el, hiszen egyrészt az Eco módban csak is és kizárólag napelemes többletből fog nekünk tölteni maga az eszközünk. Így gyakorlatilag ameddig van napelemes többlet, addig azt fogja elhasználni. Amikor pedig már nincs napelemes többlet, akkor lép majd a porondra a másik faktor, ez pedig nem más, mint a változó energiaáraknak az integrációja. Ugyanis a wattpilotok már most is képesek gyakorlatilag nézni a változó energiatarifát, és ezt az információt föl tudják használni arra, hogy meg tudunk adni egy határlimitet, ami alatt tölthet a wattpilot ugye az energia árában, és akkor gyakorlatilag, hogyha alatta van az energia ár, akkor a wattpilot fog tölteni, hogyha fölötte van, akkor pedig nem. Itt a képen is ennek látjuk a megvalósulását egyébként, hiszen látjuk, hogy itt napközben még napelemes többletből gyönyörű szépen töltött a wattpilotunk, ugye 3 fázisról egy fázisra váltva egy idő után, majd pedig itt éjszaka, amikor a villamosenergia ára beesett az alá a szint alá, amit a felhasználó meghatározott, akkor pedig gyönyörű szépen a wattpilot ismételten immár a hálózatról, azonban alacsonyabb energiaköltségek mellett elkezdte tölteni magát az autót. Ugye nagyon fontos, hogy az Eco mód már minimális költséggel, illetve majdhogy nem ingyen tölti az autónkat napelemes többletből, azonban nem garantált az Eco mód használatával az, hogy az autónk föl is fog töltődni. Erre van a következő útmód, hiszen így gyakorlatilag azt tudjuk beállítani, hogy mikorra és mennyi energiát szeretnénk az elektromos autóban látni, és a Wattpilot ennek megfelelően fogja a lehető legköltséghatékonyabban föltölteni az autónkat. Itt ugye szintén a hálózatról történő töltés az előfordulhat, azonban itt már nem fogja figyelembe venni a hálózati energiaárakat, hanem gyakorlatilag azt fogja figyelni, hogy amit mi beállítunk mennyiségben és időben, az adott időre ő azt a mennyiséget beletöltse az elektromos autóba. Itt már ugye megújult egészen maga a Wattpilot is. Az előző verzióban ugye még nem volt egyáltalán kijelző, hanem csak egy kis LED gyűrűnk volt, ami mutatta egyébként az amperitáson éppen hány amperrel tölt, illetve akár azt is le lehetett róla olvasni, hogy 1 vagy 3 fázissal tölt maga az eszköz. Itt azonban már egy egészen megújult felhasználói felületünk van, hogy egyrészt van egy LED gyűrűnk, illetve van egy kijelzőnk is. Itt ugye van három érintő gombunk, amivel az egyes módokat tudjuk állítani, van egy RFID olvasónk itt fönt, és itt van alul maga a kijelzőnk, ahol pedig éppen az aktuális információkat tudjuk, töltési információkat tudjuk leolvasni. Illetve van ez a LED gyűrűnk is, ami gyakorlatilag nagyon sok információt hordoz magában. Itt Dévad hozzád fordulni kérdésként, hogy mi a tapasztalatod, az ügyfeleknek mennyire van igényük arra, hogy mennyire szeretnék tudni azt, hogyha még ránéznek az eszközükre, hogy éppen az az eszköz hogyan tölt, honnan tölt, milyen forrásból, illetve a töltés végén mennyire szeretik összegezve látni ezeket az adatokat, mennyire van erre igény a ti tapasztalataitok alapján, mennyire fontos ez az ügyfeleknek. Alapvetően ez egy picit háttérbe van szorulva, mert ugye manapság már mindenkinél ott van a telefon, és meg tudja nézni. Inkább olyan helyeken lesz ez nagyon releváns, például, amit te is mondtál, amikor több töltő lesz kirakva esetleg cégeknél, mert ugye akkor nem feltétlenül lesz mindenkinek a telefonjára rátelepítve az a töltő, amit ő éppen használ, viszont összességében így, hogy rá tud bárki nézni, egy tök kényelmes megoldást nyújt, és nem kell mindig a telefont elővenni, illetve, hogyha a telefon nincs a közelben, akkor is látjuk, hogy éppen hálózatból, akkumulátorból, vagy éppen napelemből töltöttünk, és a végig ugye mennyiből, mi lett a végeredmény. Szóval szerintem alapvetően viszonylag hasznos lesz, nem azt mondom, hogy mindenki ezt fogja nézni, de szerintem elég hasznos lesz.
Hát örülök ennek a visszajelzésnek. Ugye itt az okos LED-gyűrűnek éppen az egyik legnagyobb varázs, amit már Dévald is említett, hogy gyakorlatilag 3 színben képes pompázni. Ugye jelzi, hogy a hálózatról, a napelemes rendszerből, illetve az akkumulátorból mennyi energia töltődik éppen wattpiloton keresztül az autóba. És hát igazából a töltés végén gyakorlatilag megmutatja, hogy melyik milyen arányban, honnan milyen arányban került energia az autóba, és a töltés közben is folyamatosan változik egyébként ez a LED gyűrű és a színeknek az egymáshoz viszonyított aránya. Ugye, hogyha már beszéltünk itt telepítésről részlegesen, akkor mindenképp szeretném, illetve applikációról mindenképp szeretném azt megemlíteni, hogy immár a Wattpilot Flexnél gyakorlatilag nem csak Wi-Fi-s, hanem LAN-os csatlakozási lehetőség is van. Déval itt megint csak hozzád fordulnék, hogy a ti tapasztalataitok azok micsodák, az emberek inkább a LAN-os bekötést, vagy inkább a Wi-Fi-s bekötést preferálják egy-egy ilyen elektromos autótöltőnél, illetve nektek mi a véleményetek, melyik az, amit inkább érdemes használni, akár egy lakossági megoldásnál, akár mondjuk egy nagyobb hoteles, iparibb megoldásnál. Hát itt továbbra is azt tudom mondani, amit az előbb is említettem, hogy otthon továbbra is szerintem ez inkább a wifi. Tehát ugye ismerem az ügyfeleket, tehát nekik is sokkal kényelmesebb, hogy fel van terítve egy szép eszköz, tehát nem mondhatjuk rá, hogy nem az, és nem feltétlenül szeretnek plusz kábeleket látni, mert egy otthoni háztartásban, valljuk be őszintén, általában van egy központi egység, abban van 4 kimenete, mindig tele van, és kvázi olyan helyen van, hogy irreális a kábel, amit át kéne húzni, ahol van a töltő. Tehát valószínűleg egy lakosságiban a Wi-Fi-t fogja továbbra is preferálni az ügyfelek. Na itt jön, amit említettél is, hogy például egy hotelnál, ott sokkal, hát biztos vagyok benne, hogy inkább a LAN-os interfész lesz továbbra is használva, mert az ugye valószínűleg ki lesz telepítve a parkolóba. A Wi-Fi nem fog oda kiérni, illetve hosszú távon azért lássuk be, hogy egy vezeték az mindig is stabilabb lesz, mint egy Wi-Fi. Tehát, hogy ezzel nem tudunk vitatkozni, lesz biztos olyan otthoni ügyfél is, aki LAN fog kérni, de ipari környezetben, ha lehet így fogalmazni, ott biztos, hogy LAN lesz, illetve mi is arra fogunk tolni az ügyfelet, hogy inkább az, majd egy hosszú és megbízható lesz szerintem. Örülök neki a tapasztalatoknak. És hát igen, itt a Wattpilotnál már lehet, Wattpilot Flexnél már lehet választani Wi-Fi-t, vagy pedig LAN szeretne az ügyfél. Nézzük meg akkor néha pár szóban a telepítési funkciókat, illetve a telepítés lehetőségeket. Ugye akinek ismerős már maga a Snap Inverter széria, neki nem lesz nagy újdonság. Ugye itt gyakorlatilag van egy fali konzolunk a Wattpilot Flexnél, amiben egyébként például van egy integrált vízimérték is, hogy gyönyörű szépen vízbe lehessen telepíteni magát az eszközt. Ezt fel tudjuk fúrni a megfelelő helyre egyébként, innentől kezdve egy fix bekötést tudunk alkalmazni, ugye hátulról, alulról, felülről is tudunk bejönni a Wattpilot eszközbe, és el tudjuk végezni gyakorlatilag a bekötést. Hogyha elvégeztük a rögzítést, illetve a bekötést mind erős áramú, mind pedig adott esetben kommunikációs szempontból, akkor nincs más dolgunk, mint gyakorlatilag a hátlapra fölhúzni magát az eszközt, 3 csavarral rögzíteni, majd pedig onnantól kezdve tudjuk a Solar Wattpilot applikációval magát a Wattpilot Flex-et beüzemelni, illetve a későbbiekben használni. Természetesen nem csak falra van lehetőség telepíteni magát az eszközt, hanem van itt egy állvány is, ahova lehet a Wattpilot eszközt telepíteni. Itt ugye már elő vannak kurva gyakorlatilag a csavarhelyek, nekünk csak föl kell csavarozni az eszközünket. Gyönyörű szépen egy porszót alumínium állványunk van, ami rozsdamentes, és egyébként gyönyörű szépen integrálható betontalapzatba is. A kábellel belül föl tudunk állni, és innentől kezdve tudjuk használni a Wattpilot szép kültéri rögzítésére, és egyébként ide az oldalára magának az eszköznek kapunk egy Type 2-es kábeltartót is, ahol gyönyörű szépen be tudjuk dugni Type 2-es kábelünket, hogy ne csak ott lógjon a csatlakozó. Azt hadd kérdezzem meg még így gyorsan, hogy írja itt, hogy egy vagy kettő, tehát ennek a másik oldalára is lehet feltenni, vagy ez hogy értitek? Így igaz, gyakorlatilag ennek az oszlopnak mind a két oldalára lehet egy-egy Wattpilot Flex készüléket felrakni. Ugye
ugyanilyen felület van a másik oldalon is kialakítva, ami alapvetően le van zárva egyébként egy lemezzel, és hogyha szeretnénk, akkor tudunk oda egy másikat. Tehát egy ilyen oszlopra 2 Wattpilot Flex készüléket van lehetőség föltenni, és gyakorlatilag mind a két oldalára tudunk tenni egy-egy ilyen védőt, egy-egy ilyen Type 2-es kábeltartót, és ennek köszönhetően mind a két Wattpilot Flex gyönyörű szépen ott tud díszelegni ezen az oszlopon, és egyébként a Type 2-es kábeleknek, meg a Type 2-es csatlakozóknak is biztos helye lesz. Említsük még meg szerintem mindenképp az integrációs lehetőségeket, ugyanis egyébként maga az eszköz az képes együttműködni a napelemes rendszerhez telepített fix akkumulátorokkal. Itt ugye igyekeztünk a lehető legjobb kihasználást biztosítani az akkumulátorok és töltők között, így például van lehetőség mind kisütési, mind pedig töltési időlimitet beállítani többek között a Wattpilot Flexnél. Így be tudjuk állítani azt, hogy az akkumulátornak, a telepített akkumulátornak csak egy bizonyos részét használja, tehát a töltöttségnek csak egy bizonyos részét, és azt is megadott időkön belül használja. Ezzel még jobban személyre tudjuk szabni gyakorlatilag a többletenergiának a felhasználását. És végül, de nem utolsó sorban, ahogyan azt Déval is említette, van lehetőség PV optimalizációra bármely rendszerhez, hiszen gyakorlatilag a Smart Meter, különösképpen a Smart Meter IP már közvetlenül is tud kommunikálni a Wattpilot eszközökkel, így gyakorlatilag bármilyen napelemes rendszerhez hozzá lehet illeszteni magát az eszközt. Ezen a pillanatában az előadásnak egyébként ránézek, hogy érkezett-e kérdés nézőközönségtől, amit még esetleg eddig nem válaszoltunk meg. Egyelőre még nincsenek kérdések, úgyhogy én úgy gondolom, hogy folytathatjuk is az előadást. Van esetleg neked kérdésed Déval, vagy hozzáfűzni valód az elmúlt, vagy az elkövetkezendő témához? Nekem visszatérve az okos gyűrűre, ugye említetted, hogy csak Mhm. 3 színbe tud, és hogyha netán valami hiba történik a készülékkel az okos gyűrűn, azt is látni fogjuk, vagy nem? Természetesen az is látszódni fog. Ugye alapvetően ez a 3 szín, ez magára a töltésre vonatkozik, tehát ugye a 3 forrás van, a felem, az akkumulátor, illetve a hálózat, ezek gyakorlatilag megoszlanak itt. Azonban, hogyha például probléma van a Wattpilottal, például, hogyha nem csatlakozik megfelelően a hátlaphoz, akkor az egész gyűrű egységesen egy színben, egy ilyen mély lila színben fog világítani, vagy például, hogyha le van zárva, akkor a már megszokott kék-fehér színben, tehát maguk a színek azok rendkívül sokféleképpen tudnak változni, azonban töltés közben ez a 3 szín, ez a háromféle töltési módot fogja jelezni. Jó, köszönöm szépen. Szerintem akkor mehetünk is tovább. Rendben van. Következő témakörünk a Fronius ipari invertere, a Fronius új ipari invertere, a Fronius Argeno lesz. Nem tudom, Déval, ti szoktatok-e ipari rendszereket telepíteni, illetve mik a tapasztalataitok? Szoktunk, és főlegképpen manapság egyre inkább háttérbe szorul a lakosság, és egyre jobban inkább kezd feltörni a ipari. Szóval viszonylag sűrűn, és szerintem egyre sűrűbben az ipari fog dominálni még egy jó darabig. Hm? Akkor úgy érzem, hogy egy rendkívül jó piacra fog megérkezni a Fronius Argeno, amely a Froniusnak a jelenleg legnagyobb teljesítményű inverter lesz. Egy 125 kW-os inverterről beszélünk, amelynek 10 munkapontja lesz, munkapontonként 30 ampert képes maga az eszköz kezelni, és 2 stringet képes fogadni. A csúcshatásfok az egyébként egyedülálló a piacon, ez 99,1%-os, ez egyébként az inverternek a felépítéséből, illetve a belső technológiájából és a szilíciumkarbid technológiából ered, és a munkaponti feszültség tartományunk is 550 és 850 volt között lesz majd használható. Itt ugye a rugalmas tervezhetőség, az gyakorlatilag a munkapontoknak az áramkihasználhatóságára is vonatkozik, hiszen munkapontonként 30 amperünk lesz, ahova 2 bemenetet tudunk rákötni, tehát akár 15 amperes modulokat is tudunk használni, és standard modulokból 20 stringet rá tudunk kötni egyébként magára, az Argenóra, amely egyébként 200%-ig túlméretezhető, tehát 125 kW-os inverterre DC oldalon akár 250 kW-ot is rá tudunk telepíteni. Azonban, hogyha szeretnénk 15 ampernél nagyobb áramerősségű modulokat használni, akkor van lehetőségünk munkapontokat összekapcsolni, ugye 2 munkapontot tudunk összekapcsolni,
és így úgynevezett dual munkapontjaink lesznek, amik gyakorlatilag 60 amperesek lesznek, így 3 rendkívül magas amperitású stringet tudunk munkapontonként kialakítani, és akár 15 ilyen stringet is ki tudunk alakítani. Dévald, hogy látod, lesz erre szükség? Lesz ennek a dual munkapontnak kihasználása? Fogjátok tudni használni a munkáitok során? Biztos vagyok benne, mert én azt látom, hogy a napelemgyártók arrafele hajlanak, hogy egyre több magasabb amperitású napelemeket adnak ki. Szóval biztos vagyok benne, meg annyiban nagyon kényelmes lesz, hogy mikor eltelik telepítés után egy-két év, és na, még kitaláljuk, hogy akkor kéne bővíteni, akkor kicsit sokkal rugalmasabban fogunk tudni a bővítéshez hozzányúlni ezzel a lehetőséggel. Hát nagyon örülök neki, hogy így látod, illetve hogy ezeket a trendeket látjátok ti is. Hosszú távon, ahogy te is mondtad, az Argeno egy egészen biztosan jövőbiztos inverter lesz, bővítési szempontból is. Picit térjünk rá itt is a telepítésre, hogy a mind beltéri, mind pedig kültéri telepítésre alkalmas, és -25 és +60 fok között maga az Argeno inverter telepíthető. Azonban fontos megjegyezni azt, hogy maga az Argeno nem rendelkezik a Tauro inverternek ezzel a dupla fedelő kialakításával, tehát itt mindenképp érdemes a közvetlen napfénytől védeni egyébként az invertert. Hogyha az inverter belsejébe szeretnénk bejutni, akkor van 14 darab 25-ös Torx csavarunk, amelyeket eltávolítva gyakorlatilag be tudunk jutni az inverternek majd a belsejébe. Itt ugye AC bekötést tudunk alkalmazni, nagyon fontos, hogy M10-es kábelsorúval szükséges bekötni ide a kábeleket. Ugye 50-től 240 négyzetmilliméteres átmérőig alumínium és rézkábeleket tudunk bekötni, illetve a kivitelezésnél és a tervezésnél is érdemes azt megjegyezni, hogy mind akár 4-es csatlakozó vezetéket is tudunk használni, tehát nem muszáj PE+0, hanem PEN vezetőt is lehet használni gyakorlatilag az inverter bekötéséhez. Úgy gondolom Dévat, hogy ez a ti munkátokat is jelentősen meg fogja majd könnyíteni egy-egy kábel behúzásnál vagy bekötésnél, különösképpen az ilyen nagyipari rendszereket tekintve. Az biztos vagyok benne, illetve hát a költség sem mindegy, hogy 5 ér vagy 4 éres kábelt kell bekötni az inverterbe, egy pici időt is lehet vele spórolni, az elosztóknál anyagdíjat lehet spórolni, tehát alapvetően a Taurónál is már hiányzott annó, de most már ugye elvileg, ha ezt jól tudom, hogy javíts ki a tévedek, de azt egy frissítéssel már megoldottátok, ugye? Így igaz, jól tudod, már a Tauróba is lehet 4-es kábelt bekötni. Tehát, hogy ez egy nagyon hasznos és iparban nagyon sűrűn csak a négy vezetékes, ami használatban. Nos, ha már a telepítésről, illetve a Tauróról beszélünk, akkor egészen biztosan örülni fogtok annak is, hogy az Argenónál is van lehetőség háromféle csatlakozási opcióból választani gyakorlatilag. Ugye van single core-unk, van multicore-unk, illetve van AC-DC chainünk itt is, mint a Taurónál. Ugye a single core az, amikor erenként állunk be gyakorlatilag magába az inverterbe. A multicore az, amikor van egy nagy csatlakozónk, és gyakorlatilag a többenes kábelt azon keresztül visszük be, majd pedig az inverteren belül szedjük szét, és az AC-DC chain pedig, ami egyébként a Tauróval lett egyedülállóan bemutatva, ami az AC oldali felfűzést teszi lehetővé, az gyakorlatilag itt a Fronius Argenónál is meg fog jelenni. Amire érdemes odafigyelni, az az, hogy maga a Fronius Argeno egyébként az két inverter tud így AC-DC chainelni, tehát két Argenót lehet összekötni, 250 kW-ig tudunk elmenni összekötésben. Ugye egyébként a Taurónál is 200 kW volt a maximum, de mivel ott voltak 50 kW-os inverterek is, ezért ott akár négyet is össze lehetett kötni. Mik a tapasztalataitok D-val, ezek a különböző AC csatlakozási opciók, átlatok mennyire kerülnek kihasználásra, illetve mennyiben könnyítik meg magát a telepítést? Tervezésnél mi, hogy fogalmazott? A tervezésnél szerintem majdnem alap, hogy ezzel az ACDC change fogunk tervezni, mert sokkal egyszerűbb mondjuk egy 100 méteres tetőn úgy elosztani az invertereket, és utána összefűzni, ha lehet így mondani őket AC oldalon,
és akkor nem kell minden inverterhez külön kikábelezni, ugye amit csak tesztom hangsúlyozni, hogy nagyon ezt mindenkit ez érdekel, hogy a költség szempontból sokkal költséghatékonyabb, mint az, hogy mindig inverterrel, és ugye itt jön az még szóba, hogy a távolság miatt, a feszültségesés miatt nyilván a keresztmetszet is irányosan nagyobb lesz egy távoli inverterrel, mint hogy össze lennének fűzve. Arra viszont kíváncsi lennék, hogy mint az Arcano, meg a Tango-kat szerintem mindenféle gond nélkül lehet AC-DC change-be kötni őket. Tehát ha van ugye van egy darab Arcano, meg mondjuk két darab 50-es Tango, fizikálisan szerintem nem nagyon van bármi, ami gátolná ezt a módot, nem? Erre én nincsen rendelkezésre álló információm jelenleg, de biztos vagyok benne, hogy a megjelenésnél erre is fény fog majd derülni, amikor majd várhatóan májusban megjelenik az Argeno. Én egyenlőre jelenleg nem számolnék azzal, hogy Argenókat és Taurókat AC/DC chainbe össze tudunk fűzni. Kommunikációs szempontból, hogy a saját visszatos megoldásunkba gyönyörű szépen lehet viszont integrálni mind a két invertert, így ott egy rendszerben tudjuk őket majd kezelni. Ha már beszéltünk az AC bekötésről, akkor mindenképp megemlíteném egyébként a DC bekötést is. Ugye ugyanúgy, ahogy a Taurónál, ugye a Direct verziónál, itt is gyakorlatilag MC4-es csatlakozások lesznek az Argenónak az alján, ahova lehet majd közvetlenül a stringeket bekötni. Itt ugye gyakorlatilag egyedi Phoenix Contact MC4-es csatlakozók lesznek, amihez egyébként adjuk az ellendarabot, így egyrészt minimalizálni lehet majd a mismatching problémákat, hogy esetleg különböző gyártóknak az MC4 csatlakozóit szeretnénk egymásba csatlakoztatni. Másrészt pedig gyakorlatilag nem szükséges külön az MC4 csatlakozókat megvenni, hiszen küldjük az Argenóhoz a megfelelő mennyiségű és minőségű MC4 csatlakozót, és ezzel gyakorlatilag tudjuk biztosítani a mismatchingnek a teljes elkerülését, illetve a maximális kompatibilitást és a lehető legjobb DC csatlakozást, illetve, amire még mindenképp szeretném fölhívni a figyelmet, az a PV stringeknek az egyenlő eloszlása, ugyanúgy, ahogy egyébként a Tauro inverternél is ez szükséges, úgy az Argenónál is ennek rendkívül nagy jelentősége van. Itt is a munkapontok között egyenlően szükséges elosztani a DC stringeket, amennyire csak lehet, hiszen gyakorlatilag ezzel tudjuk biztosítani a lehető legegyenletesebb terhelést az elektromos komponenseknek lehető leghosszabb élettartamát. Nagyon fontos, hogy minden esetben egyenlő legyen az elosztás, és eltérő gyártók DC csatlakozóit ne keverjük. Neked mi a tapasztalatod egyébként, Dévald? Mennyiben fogja ez elősegíteni a ti munkátokat a terepen? Gyakorlatilag ma az Argenóval együtt már érkeznek a MC4 szerelő végek is. Eh, Ez egy viszonylag vicces sztorinak indul, mert ismerem az embereket, ismerem a magamat, ismerem a kollégáimat, mindig előfordul, akárhogy gondolkodunk rajta, hogy mindig kevesebb MC4-et viszünk ki. Néha-néha előfordul, de szóval ez hatalmas segítség lesz nekünk is, hogy kivisszük a terepre az invertet, kibontjuk, és készen áll arra, hogy be lehessen kötni DC oldalt mindenféle plusz MC4-jel, és ugye várhatóan, ha jól értem, akkor ugye annyi MC4-et fogtok adni, ahány bekötési pontja van. Legalább annyit, igen. Én úgy Így van. gondolom egyébként, Tehát, hogy egy kicsit többet. igen. Tehát, hogyha jól értem, ez hosszú távon nagyon sok pluszunk lesz, ami raktárni, szóval szerintem nagyon nagy segítség, hogy így van hozzá, mert ha jól láttam, ez nem az a tipikus MC4, amit egyszer használsz, hanem ez a bontható fajta. Igen, ez egy bontható MC4 csatlakozó lesz egyébként, illetve rendkívül jó kapcsolatot tud biztosítani a különböző kábelek között. Tehát ez a Phoenix kontaktos csatlakozó, ez egy speciális, és kimondottan ilyen megoldásokra kitalált MC4 csatlakozó. Igen. Jó, még így röviden a beüzemelésről is beszélnék. Ugye nagyon fontos, hogy itt az Argano inverternél a Solar Start applikációval már nincs lehetőség beüzemelni az invertert, hiszen Wi-Fi csatlakozási lehetőség nincsen magán az Arganon.
Minden beüzemeléshez laptop lesz szükséges, ugyanis közvetlen LAN kapcsolattal lehet majd csak magát az invertert beüzemelni. Itt azonban lesz 2 darab lehetőségünk. Az egyik az a LAN direkt megoldás, ugyanis lesz egy külön LAN port, ahova tudunk a laptoppal csatlakozni, és ide gyakorlatilag a már megszokott LAN-os IP címmel, hogyha föllépünk, akkor onnantól kezdve gyönyörű szépen tudjuk majd a beüzemelést elvégezni magán a laptopon. Azonban természetesen, mivel az Argano invertert föl lehet tenni majd helyi hálózatra is, így gyakorlatilag akár a helyi hálózatról is elérhetjük magát az invertert, és akkor pedig az inverternek a fix IP címén tudjuk elvégezni magát a beüzemelést, bármelyik módot is választjuk beüzemelés során egyszerűen és gyorsan végig tudunk menni a varázsló lépésein, és üzembe tudjuk állítani magát az Argano invertert. Alapvetően ezzel el is érkeztünk volna a mai webináriumnak a végére, és én gyorsan ellenőrizném is, hogy érkeztek esetleg kérdések a chatben. Úgy látom, hogy senkinek nincs kérdése. Amennyiben bárkiben bármilyen jellegű kérdés fölmerül, akkor természetesen állunk rendelkezésre. Dévald, neked van-e még esetleg bármilyen jellegű kérdésed az előadás kapcsán? Hát kedves Tamás, nekem semmi kérdésem nincsen, mert amiről tudni akartam, azt megtudtam, amit meg kérdés volt, azt menet közben úgyis feltettem neked, szóval számomra semmi. Én akkor nagyon szépen köszönöm neked a lehetőséget, illetve a nézőknek is a figyelmet ezen a ma reggeli webináriumon, és remélem, hogy mindenkinek kellemesen fog indulni a hete, és át is adom a szót Dévaldnak ezzel. Köszönöm szépen, Tamás. Hát mi köszönjük azt, hogy itt voltál velünk, és ezt a profizmust, amit én mindig is képviseltük a Fronewsnál, ezt továbbra is tartjátok webinár szinten is, és én is remélem, hogy minden kedves néző mindenféle kérdésére választ kapott, és reméljük jól fog indulni akkor ez a hétfő, ez a hét. Köszönjük szépen, továbbiakban mindenkinek kellemes napot és kellemes hetet kívánunk. Így van. A legjobbakat mindenkinek. Szervusz Dévad! Szervusz Tamás, köszi szépen!